amikor az ember gyermek, akkor ezeket a nagy változásokat nem veszi, nem észleli, mert játszik. Játszik vele az idő, és ő az idővel, és az időben lévő játékszerekkel. Falum torka, ó nagyszoros! Voltam fakardos királyfi benned, mennybe budjanó kacagás, sírás kisfia voltam, pici-pici falum torokban dobogó szíve. Csiklandott főzelékszagú vacsorák füstje, gondtalan szükség, amint köröttem feltüremlett tenyérnyi égre, kertekre, tanoromokra. Nagyszoros, ó nagyszoros! Belőled szakadtak föl piros pirkadatokba szép apáim, szorgos hangyák, nyeltél, ökrendeztél ganés szénás szekeret, megkötött kerekek, hórukkok, ostorcsattogások véreztek föl. Imává csüggett a káromkodás, míg rajtad át a mélyből fényre ért. Tulajdonképpen annyira van csak szó, hogy ne tépd ki a vetevigyesből a más hagymáját, ne más javához hozzá, ne nyúj. Te, amit felfogadtál magadban, templomozás előtt, templomozás közben vagy után, ahhoz légy következetes. Mi tele voltunk a korszellem iránti csömörrel, a regnáló hatalommal szembeni daccal, s lévén, hogy csordába jártunk, mint a csikók, mert fiatalok voltunk, a nem működő és nem létező ménes legifjabb csikai ránk vigyeztették a megjelölést, hogy második forrás nemzedék vagyunk. Legyünk. Orra bukva az avaron, forogva mennyköves határon, az ember mondja a magáét, mint akit nem vertek még szájon, mint aki lélegzetet is a föld gyomrából vesz már, kövek köhögnek tüdején, nyelvére agyagos sártapad, hogy érezze, ne csupán látva lássa a földet, honnan vétetett a felfeltámadásra. Orra bukva az avaron, és menni tovább mégis, ébreszteni a nagyra nőtt, de alvó jegenyét is, nem hagyni, hogy a fenyvesek zöld tűkkel beférceljék mindazt, mi mítosztalan már, de lelki ismeret még. Orra bukva az avaron a veszélyt megkeresni, derékig csonterdőben is csak menni, egyre menni, mint kire országló erőt s egy ilyen földet szabtak, hogy óvja lélegzetenként e keserves hatalmat. Én úgy érzem, hogy az elmúlt évtizedek nem közelebb hozták az embereket, hanem akár Magyarország mintájára is, mint távolabbra is távolabbra sodorták. Csak azért, mert műformákat megtanultam, szórakoztató iparos minek legyek? Ez persze csalóka dolog, nem tanácsolom senkinek, hogy ebbe a zsákutcába belesétáljon, mert a ki nem beszélt szavak megnyomják az emberben sejét. Tehát nekünk tulajdonképpen sem a témáinknak, sem a közös gondolkodásnak nem kellett összecsiszolódnia, mert mind valahogy a föld közelből jöttünk, és úgy jártuk meg a kolozsvári iskoláinkat, mártoztunk meg az urbanizációban. Mintha rég nem látott fiát, fölkap, szorít mellére mohón a táj, stelik meg orrom szúrós törekkel, rothadó széna húnaj szagával, tarló borostás arca fölvérzi arcom, gégémen járom csontja, ropognak, csikorognak ujjai alatt csigolyáim, talpam s hajszálaim közt futkos az erő. Percig, csak egy percig ne szeretne így engem. Türemlenék folytó öleléséből mennybe, lúdbőrző földeken eláradnék, susogatnék erdőket lepedősen, tengerré csődítenék patakokat, virágokkal csordába verődnék. Annyi a józan ragaszkodás, áradozásra és adakozó szerelemre pirkadó hajlam már bennem, hogy dübörgő halántékkal is várok még, és maradok.